kérdésre adott választ. Az első 2015-ben Magyarországon a kormánynak és a törvényhozásnak közösen egy jelentős adóeljárási reformot kell végrehajtania. Ez a miniszterelnök úr elvárása a kormány felé, és a Fidesz-hez fogja javasolni a törvényhozásnak. 30 éve bevett rossz gyakorlatokat kell megváltoztatni, amiben segítségül hívjuk a NAV minden dolgozóját és kollégáját, mármint hogy segítsen megvalósítani azt a változást, amely Magyarországot versenyképesebb, a gazdaságot pedig jobbá teheti. Ma Magyarország számára az adóeljárás rendje az hátrányt jelent és nem előny. A magyar vállalkozások és a magyar gazdaság számára a jelenlegi adóeljárási rend nem az adómértéke. Az adómérték előnyt jelent, ahogy ezt az adót beszedjük, és maga az adóeljárási rend, ez pedig súlyos hátrányt jelent, nagyon sok vállalkozásnak súlyos kárt okoz. A kormány elszánta magát, 30 év után egy jelentős adóeljárási reform következik, amelynek néhány elemét már meg is ismerhették. Ebből felhívom a figyelmét arra, amit talán nem is kérdeztek, a magánszemélyek helyett, a magánszemélyekért az adóhatóság végezheti az adóbevallásnak az elkészítését. Csak egy példát emelek ki, de ez csak csepp a tengerben, mert nyilvánvalóan, hogy szemléletben, mentalitásban, gazdasági kultúrában is érdemi változásokat vállal a kormányzat. Az ipari kereskedelmi kamara, a Fidesz és a kormány gazdasági tanácsadói kivétel nélkül hangsúlyozzák azt, amit az OECD jelentés is megállapít és megelőlegez, ez augusztus 25-én a kormányülésen is nagy téma lesz, hogy milyen bürokráciát okoz az adóeljárás, mennyi bajra mondott és hátrányt jelent az adóeljárás. Tehát biztos, hogy lesznek súlyos változások, ami a tartalmat illeti. A tartalomból következik a forma. Tehát amikor pontosan tudjuk, hogy mi lesz az adóeljárásbeli változás, ahhoz kell szabni az intézményrendszert. A NAV jelenlegi intézményi struktúrája az a jelenlegi adóeljárási rendhez van szabva. Szeretném az igazságiság és a mértelmesség egyében elmondani, hogy az adóhatóság azt a követelményt, hogy az adót beszedje a költségvetés számára, az teljesíti. Az elmúlt években folyamatosan nőtt a NAV adóbeszedési hatékonysága, nem ez a probléma. A probléma az, hogy maga az adóeljárás egy vállalkozás számára, egy magánszemély számára mennyi problémát és mennyi gondot okoz. A miniszter, a gazdasági miniszter az Államreformbizottságtól már két alkalommal kapta feladatként, készültek tervek egyébként erre vonatkozóan, ismerünk is előterjesztéseket, hogy tartalmi változások legyenek, és most pedig a kormány elejére jönnie annak érdekében, hogy az adóeljárással kapcsolatos javaslatokat megismerjük. A kormány azonban ebbe be fogja vonni a gazdasági partnereket. Tehát az ipari kereskedelmi kamara a vállalkozások érdekképviseletén nélkül nem fogunk dönteni ebben a kérdésben. A gazdasági minisztériummal velük is kell érdemben egyeztetni. Amikor pontosan tudjuk, hogy mely változások következnek be, nem titok, Orbán Viktor nagy változásokat szeretne, Orbán Viktor azt szeretné, hogy 30 év után kurzus, gondolkodás és mentalitásváltás következzen be a NAV-nál, ami sokkal inkább szolgáltató típusú adórendszert jelent, és szolgáltató típusú gondolkodásmódot és vállalkozó barát gondolkodásmódot jelent. A Szexárdon én elmondtam, hogy beszélt keretében, hogy az adóhatóság a vállalkozóknak ellenségnek tekintő, ami egy súlyos hiba, hiszen ők termelik meg azt az adót, amiből a NAV működik, tehát bőven van, mint változtatni. A személyes véleményemre kíváncsi, meg vagyok arról győződve, hogy az új eljárási tartalomhoz új struktúra is társul, és nem zárom ki annak a lehetőségét, hogy a NAV jelenlegi vezetői ellen nem fognak részt venni. Van erről konkrét információ, azt mondom.